Azt már sokan tudják, hogy egy rejtett fogászati góc, például egy gyulladt foggyökér milyen fájdalmakat okozhat az egész testben. A fémallergia miatt a nem megfelelő tömések és a koronák is igen kellemetlen tünetekkel járhatnak. Azt azonban még mindig kevesen tudják, hogy a foghiány és a szabálytalan fogazat is komoly betegségeket okozhat. Mi is felkerestünk ezúttal egy biofogászatot. Dóra, érzed, hogy húz? Igen. Igen. Szemfogadat hátra vezetjük, és utána a torlódott metszőfogakat is bevonjuk a kezelésbe. A torlódott fogakon ugyanis a lepedék eltávolítása jóval nehezebb, így gyakoribb a szúvasodás és a fogkő felhalmozódása. Mindez az íny és fogát gyulladását is kiválthatja. Foghiányok esetén a rágó funkció és a terhelés is aszimmetrikussá válik, jelentkezhetnek súlyos állkapocsizületi problémák is, olyan tünetekkel, mint például halántéktáji fejfájás, fülzúgás és fájdalmas rágás. Számos esetben látható például, hogy foghiányokat övező fogaknak a bedőlése megoldható olyan készülékrendszerrel is, amely nem foglalja magába az egész fogívet, csupán itt az orca takarásában egy kis fém szakasz, drótszakasz, amely a bedőlt fog felállítását végzi. Amint a bedőlt fog felállítása megtörtént, a kis csavart, amin rögzül a felállító drót, eltávolítjuk, és a protetikus, implantológus kollégák átveszik a kezelést. Ez pedig már a komplex kezelés része. Ennek célja, hogy több szakember együttes munkája után a páciens végül olyan megoldásokat kapjon, amitől nem csak a rágó funkcióját nyeri vissza, de megszűnnek a kellemetlen tünetei, és újra tudjon gondtalanul mosolyogni. Elsődleges, hogy egy alapos, komplex szájvizsgálat és röntgendiagnosztika után az esztétikai szempontokat is figyelembe véve készítjük el a kezelési tervet. A panaszok feltérképezésénél a szakorvosaink, paradontológus, implantológus, szájsebész, protetikus, egyéb szakember specialisták bevonásával készül a kezelési terv összeállítása. Ma már ismert tény, hogy a fémallergia révén a nem megfelelő fogtömések és koronák is sok kellemetlen tüneteket eredményezhetnek a szervezetben. Ezeknek a cseréje igen létfontosságú, főleg várandós korban, illetve egyéb korban, akik különböző más belső szervrendszeri problémákkal küzdenek. Az alternatív megoldások a fehér esztétikus tömések kicserélése, illetve a fémmentes fogpótlások, az úgynevezett cirkónium oxidos fogpótlások. Ezek nem csak esztétikailag szebbek, mint a hagyományos fém fogpótlások, hanem élettanilag is sokkal kedvezőbb a hatásuk. Biofogászat itt klinikánkon mindenféle természetes és fémmentes megoldásoknak az igénybevételét, alkalmazását értjük, így a helyben készülő számítógép vezérelte fogpótlások, fémmentes fogpótlásokat értjük ezzel a... Szerencsére a fogszabályozó ma már talán mondhatjuk így divatját éli, és senkinek nem kell szégyelnie. Egy biofogászaton azonban a hagyományos megoldások mellett fémmentes készülékeket is kérhetünk. A fogszabályozás és implantológia nem csak szépészeti, de egészségtani szempontból is jelentős. Ehhez szükséges a pontos diagnózis és a felkészült szakemberek összehangolt munkája. Ezen a fogászati klinikán a páciensek komplex kezelést kapnak. Egy helyen elvégezhető a teljes röntgendiagnosztika, a többféle szakorvosi beavatkozás és a fogtechnikai munkák.